Már a jelmezes próbák zajlanak a Bartók Kamara Színházban, ahol hamarosan Örkény István egyik klasszikusát, a Kulcskeresők című tragikomédiát tekinthetik meg a nézők. A darabot Király Attila rendezi. Mint mondta, a bemutató közelettével egyre jobban izgul, de úgy érzi, sikerült mindazt megvalósítania, amit szeretett volna. Sikerült! Én azt hiszem, hogy nekünk sikerült létrehozni azt, amit én szerettem volna. Tehát amit én Örkény Kulcskeresőkéből mondani akartam, amit én ettől a darabtól és ezektől a színészektől akartam ezelőtt egy hónappal, fél évvel, körülbelül fél évvel, amikor azt mondtuk, hogy ezt csináljuk, és tudtuk a szereposztást. Én nagyjából ezt szerettem volna, mint ami létrejött. Mondom! Ki az? Én! Követelem, ne veszze meg magát! A történet egy kulcsról szól, ami eltűnik, illetve egy bejárati ajtóról, amely hol nyílik, hol pedig nem. Emiatt egy bérház több lakója is fogságba esik. A zárt szituáció új valóságot teremt. Vallomások születnek sorsokról és kudarcokról, mindez komikus keretek között. A rendező szerint az elgondolkodtató és egyben szórakoztató dráma különlegességét a sok különböző szereplő adja, akik sikeresen megidézik és visszahozzák a 70-es évek világát, stílusát. Nagyon nem könnyű az előadás, tehát nagyon feszes, nagyon, nagyon nagy pontosságot igényel színészi részről. Nincs idő lazítani senkinek. Nagyon sokan ugye olyan a darabnak a szövete, hogy tulajdonképpen, ha azt hiszem, 6 ember van folyamatosan a színpadon, és egymásra vannak utalva, és tele van ritmusjátékokkal, tele van stílusjátékokkal, tehát nagyon oda kell figyelni. A darabot február 20-án mutatják be Dunaújvárosban. A premiért követően márciusban több alkalommal is megtekinthetik majd az érdeklődők.